A Jobbik Magyarországért mozgalom a szovjet csapatok bevonulására és a forradalom leverésére emlékezett a Memento szobornál. A Jobbikkal egy időben szervezett megemlékezést a politikai elítéltek közössége is. A rendezvényen 56-os rádiófelvételeket játszottak le, bemutatva a forradalmi eseményeket, majd visszaemlékezéseket adtak elő. Novák Előd országgyűlési képviselő arra figyelmeztetett, 56 célkitűzései máig nem valósultak meg, ami abból is jól látszik, hogy a bűnös rendszer kiszolgálói ma is luxus nyugdíjból élnek. Pongrácz Gergely, a Korvin közlegendás parancsnoka a Jobbik zászlóbontó gyűlésén épp itt a 11. kerületben, a Fehérvári úti művelődési központban 2003. október 24-én könnyeivel küszködve, elcsukló hangon mondta, hogy nekünk kell továbbvinni azt a szellemiséget, azokat az eszméket, amiért 56-ban olyan sok bajtársuk halt meg. Ezen a gyakorlatilag alakuló ülésén a Jobbiknak szembesültünk azzal, hogy nekünk kell továbbvinni a lángot, és így végezzük a munkánkat a mindennapokban, hogy folyton a pesti srácok lebegnek szemeink előtt példaképként. Mi Orbán Viktorral szemben azt mondjuk, hogy a forradalom sajnos elbukott, november 4-e sajnos erről is szól, és egyáltalán nem fejeződött be itt valamiféle fülkeforradalommal az a harc, amit a pesti srácok elkezdtek. Nagyon fájó nekünk, hogy például még mindig köztünk élhetnek kiemelt luxus nyugdíjjal az előző önkényuralmi rendszernek a kiszolgálói, akik csak azért kapnak kiemelt nyugdíjat, akár több százezer forintos nyugdíjat, mint Viszku Béla is ugye közismerten, mert a megtorlásokban például részt vettek. Nagyon fájó nekünk, hogy az erre vonatkozó javaslatunkat, ami ezeket a nyugdíjakat visszanyesné, akár a minimál nyugdíj felére, és a kis nyugdíjasok között osztanánk szét ezt a megtakarított pénzt. Erre vonatkozó javaslatunkat még csak napirendre sem veszi az országgyűlés, rendszeresen leszavazza. Egyedül Wittner Mária volt, aki most hétfőn is megszavazta ennek a napirendre vételét. Tehát azt gondoljuk, hogy a forradalom sajnos egyelőre elbukott, és a céljai még máig aktuálisak.